Na, azonnal adjátok ide azt a 10 000 smaragdot, nekem nagy bajok lesznek, érted? Nagy bajok! Ja, újabb 10 000 smaragd! Hú, átmegyek akkor Fókához gyorsan. Megmondom neki, hogy mi van itt mostanában. Ó, vagy. Ja, tényleg itt laksz. Na, cső, Fóka, cső. Jó kis reggel sör, szavasz Barni. Na, cső. Hallod? Egy falusi most költözött ide nemrég, és konkrét olyan adókat szed, meg csal ki az emberekből. Fú, kegyetlen. Komoly? Igen. Jézusom, már megint valami kalamajka. Igen, és most kéne mennünk a izére. Na gyere, menj. Na, Fóka már mutatta izét. Jó napot, jó napot. Hát jó napokat kívánok, hát mit akar itt? Hát ugye az adót Összemocskolja a befizetni. frissen felmosott Jaj, parkettát. bocsánat. Maga meg összekarcolja azzal a fos cipőjével. Hogyan? Ja, semmi. Nagyon Hogyan? szép a cipője. Ütlek, borúsz, ruglak, gurusz. Oké, na mennyi is lesz az adó? 10 000 smaragd Micsoda? fejenként. Mi? Csak 64 van nálam. Jó van, akkor jövő hónapban dupla annyit fizetsz. Oké, akkor adja. tessék. Aztán meg ne lássam itt még egyszer, mert bajok lesznek. Oké, hello. Na, menjünk is, Fókához, remélem megvert. Na, hello. Szavasz, mi történt? Hát hallottam, nem volt valami jó Ja, dolog. 10 000 smaragd, te ki tudtad fizetni? 10 000! Te ki tudtad fizetni? Nincs is maragdom. Egy hónapja le vagyok maradva az albérlettel. Ja, te elfutottál inkább? Ja, értem. Aha. Ja. Nálam csak 64 volt, és azt is ki kellett fizetnem, odaadnom az egészet, komolyan. Ez nem normális. Jó van, legalább azt mondtam, hogy egy büdös fos a cipője. Pedig Louis Vuitton cipője van. Louis Vuitton cipő? Igen. Hát ennél még az is jobb, mert rajtam nincs cipőfóka vagyok. Ja. Ennél még az is jobb. Borzalmas világokat élünk. Na jó, menjünk haza. Na, figyelj, én azt találtam ki, hogy ezt a falusit el kéne menni a házába, és lerakni egy csomó bombát. Mondjuk nem tudom, honnan veszünk bombát. Én ismerek valakit. Akkor jó, nyomjuk. Na Barni, ez a ház lesz itt, Melyik de én ez? biztos nem kapok be, mert nagyon durva ember ez, úgyhogy rókák, Oké. úgyhogy rókák ki az elsőbség. Jó, oké. Menjünk is. Hello. Hogy jó van, tudnél emberek, mit csinálsz itt? Erre mondta, hogy durva ember. Na, bombát szeretnék venni. A bombát, adom én neked akkora bombát a nyakodra, annak ára is van, kisfiam. Jó, van, akkor megnézem a pénztárcám. Jó, adom. Mennyit kér? Akkor neki, neked mennyi bomba kell? Hát, nem tudom. Sok. Adok 10 és kérek, hogy kínáltok. Jó, mert már van nálam 64 TNT, meg egy gyújtós. Ne kérdezz, honnan van. Csak még kéne jóval több. Mert a másiknak is kell a Fókának. Fóka, itt van Fóka. Igen, itt volt, csak hazament, szerintem. Nagy spadon. Együtt szoktunk menni kaszinózni. Aha, oké, akkor mennyi is kell? 54-et, 32 gyémántért. 64-et 32-ért. Oké. Várjál csak.
Tessék, itt van. Köszöntem az üzletet, és most ha még egyszer lesz, úgy tarkon vágnak. Nem kifelé, és Köszönöm. tereld le legközelebb a lábadat. Oké, hello. Hát ennél sokkal többet ért volna. 28-at mit képzelsz magadról? Fóka. Ó, szia, Barni! Na, Cső. megvan? Igen, itt van. Tessék. Erre, itt van. Enyém is. Majd én meggyújtom. Ez jó sok. Na jó, gyere. Szerintem nincs itthon, elment kocsmába. Gyere, gyere. Melyik volt ez volt a háza, nem? Ez volt. Rakjuk tele gyorsan, jó, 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 jó. Rakjuk gyorsan, gyere. Jaj, várj. Jó. Jó. Várjál. Így. Oké. Várjál, még egy kell. Pressure plate. Mikor besétáljon, akkor Oké. robbanjon. Gyorsan. Úgy. Ez jó lesz. Megvan. Oké. Vagy jó te kis impulkadó, megint 10 000-et fizettem, hát ez milyen faszom, mi az Isten van a hálám, mi az Isten? Hát ez nagyon jó volt, Barni. Jó, felrobbant. Igen. Van. Jó. Nagyon jó. Király volt. Menjünk kocsmába, ünnepeljük meg. Ja. Várjál, én profi parkúros vagyok. Hácsa. Láttad, miért ugrottam? Várjál, én is, figyeld meg. Uá! Ezután tényleg elviszlek a kocsmába. Na gyere, megitatlak. Ja, gyere, segíts be, eltört a kezem, Igen. uszonyom. Ja. Megharaptál! Ó, csak basz meg, Ó. miért ilyen Te. gyökerül itt adsz? Au. Na, Most már az arcomban is gipsz lesz, nem csak a uszonyomon. na, majd iszol, hogyha mi az, megjavult a kezed. Na mindegy, ennyi kaland elég is volt már. Ja, Megyek a haza. kanapéra, azt alszom egyet. Jó van.